A mai részben megnézzük, hogy mire jutottam a 3 MacBookkal, így közel 4 hét videózás után. Kezdjük a MacBook Air-rel, amit mutatok is a képernyőn. 2010-es, 11 incses MacBook Air, SSD nélkül. Elméletileg nem működőnek adták el, gyakorlatilag kifogástalan állapotban van. Még töltőt is kaptam hozzá, bekapcsol, és hát ugye nincs benne SSD. Alapvetően tökéletes állapotban van, még belül is, épp hogy csak poros használatjelei, de ettől függetlenül ennyi pénzért. Mutatom az SSD-t is közben. Ez egy kicsikét drágább volt, ugye a laptopnak majdnem a duplája, de hát Vinteden használtan még így is sokkal olcsóbb volt, mint hogyha bármi újat vettem volna, ha egyáltalán találtam volna ezzel a foglalattal újat. Ugyanis szokásos Apple módon egy teljesen saját csatlakozója van magának az SSD-nek is, mert miért ne? És nem utálom őket, de nagyon egy kicsit talán utálom őket. Így, hogy benn van az SSD, először meg akartam nézni, hogy ténylegesen látja a laptop, ilyet bármi mást csinálnánk, és ezt elméletileg egy villogó könyvtárjel, egy kérdőjellel kéne, hogy jelezze. És ott is van. Ez bizonyítja, hogy felismerte az SSD-t, elméletileg még formázma is jól van, de hogy nincs rajta egy operációs rendszer. Úgyhogy ezt gyorsan orvosoltuk is, pendrive-be, Alt nyomva tart, miközben kapcsol be a laptop, és egyből boot menü. Innen csak ki kell választani a boot médiát, és mehet is a telepítés. Aztán gyorsan végigfutunk a telepítőn, ugye. Amint az Disk Utility-ben is látszódik, ugye az SSD itt van teljes egészében, ezt gyorsan újra formázzuk. Ami érdekesség, hogy itt még nem lehet kiválasztani az LPFS formátumot, ugyanis csak OS X Extended van. Ezt majd, amikor a High Sierra patchet megkapta a gép, utána már lehet, azaz már kell használni, hogy az újabb macOS-ek működjenek. Itt ezt gyorsan újra is formázza, és mehet is a telepítés. Amit észrevettem telepítés közben, ugye nem pucoltam ki magát a laptopot, volt ahogy volt, észrevettem, hogy elég hangos a hűtője, és iszonyatosan meleg a ház maga, itt a billentyűzet környékén, fönt bal oldalt. Aztán egy röpke 20 perc, fél óra, és benne is voltunk macOS-ben, de nem sok időt töltöttünk el El Capitanon, ugyanis amint bekerültem macOS-be, és láttam, hogy működik a gép, használható, jobbnak láttam, hogyha gyorsan újra pasztázom és kipucolom. Amíg ezt mutatom a képernyőn, addig egy kicsikét beszélek arról, hogy ezek a gépek miért is nem igazán használhatóak így már 2025-ben. Első ránézésre ezek a régi MacBookok teljesen jól működnek. Gyorsan bootolnak, bejön a macOS, a Finder simán fut, és akár El Capitan vagy High Sierra is úgy néz ki, mintha 2010-ben lennénk újra. A valóság viszont az, hogy 2025-ben ezek a rendszerek teljesen a múltban ragadtak. A 2009-es és 2010-es MacBookok Intel Core 2 Duo processzorral jöttek ki, amik két magos CPU-k hyperthreading nélkül. Akkoriban ez még szabvány volt. Ma viszont még egy olcsó telefonban is több szál fut. A modern szoftverek minimum 4 szálra vannak optimalizálva, így ezek a gépek szinte azonnal falba ütköznek. Ehhez jön hozzá az eredeti 2 vagy 4 GB RAM, és már is érthető, miért érik el a plafont ilyen gyorsan. Aztán persze a macOS sem segít. Az Apple minden kiadását nagyjából 3 évig frissíti biztonsági javításokkal, aztán tovább lép. Az El Capitan 2018-ban, a High Sierra pedig 2020-ban kapta az utolsó frissítését. Ez azt jelenti, hogy se biztonsági folt, se új gyökértanúsítvány nincs bennük. Ha már próbálsz webet megnyitni, a fele oldal egyszerűen nem tölt be Safari-ban, nem a hardware miatt, hanem mert a titkosítási szabványok messze túlhaladták ezeket a rendszereket. Az igazi fordulópont 2019-ben jött el a macOS Catalinával. Az Apple teljesen kidobta a 32 bites támogatást, minden alkalmazásnak, minden frameworknek és drivernek 64 bitesnek kellett lennie ezután.
Akkoriban fájdalmas volt, több ezer régi app egyik napról a másikra működésképtelen lett. De a fejlesztőknek végre tiszta lapot adott. A 32 bites programok amúgy is csak 4 GB RAM-ot tudtak kezelni, és addigra már a legtöbb meg 8 vagy 16 GB-tal jött ki. A Catalina alatt tehát nem csak az appok lettek 64 bitesek, maga az operációs rendszer is teljesen újra lett húzva. Ez stabilabbá és gyorsabbá tette a modern gépeket, de az ilyen régi MacBookokat teljesen kizárta. Az Apple hivatalosan sosem engedte a Catalinát ki Core 2 Duo gépekre, ezért kellett patchet használnom, vagy egyáltalán felmenjen. Enélkül olyan rendszerre ragadsz, amin már semmilyen modern program nem fut, és biztonságosan netezni sem lehet. De még a Catalina patchelve is rémálom a grafika. Ezekben a MacBookokban Nvidia GeForce 320M és 9400M GPU-k vannak. 2010-ben jók voltak, de az Apple a High Sierra után ejtette a támogatásukat. A DOS-út patch segítségével ugyan elindul a Catalina, de nincs rendes GPU gyorsítás. Se Quartz Exim, se Core Image. Ez azt jelenti, hogy az animációk akadoznak, a videólejátszás szenved, és még egyszerű játékok is kifagynak, vagy el sem indulnak. És ha a Linuxban reménykedsz, ott sem volt jobb a helyzet. Végig próbáltam mindent Linux alatt, de semmi nem akart rendesen működni. Akármelyik nagyobb distrót tettem fel, ugyanaz történt. Vagy fekete képernyőn ragadt, vagy csak alap VESA módban indult el gyorsítás nélkül. Az Nvidia utolsó legacy drivere, a 340-es verzió, annyira régi, hogy modern kerneleken már szinte használhatatlan. Gondoltam, akkor majd Windows 10 megmenti a helyzetet, de ott is csak alapgyorsítás volt, instabil driverekkel. Tehát gyakorlatilag nincs olyan rendszer, ahol ezek a régi GPU-k ma még rendesen működnének. Ezért van az, hogy hiába tűnik úgy, mintha az El Capitan vagy a High Sierra működne, 2025-ben teljesen használhatatlanok. Nincs modern böngésző, nincs Steam kliens, a HTTPS fele sem működik. A Catalina sem tökéletes, és ezekre a gépekre csak patchelve megy föl, de ez az egyetlen módja, hogy valamennyire használhatóak legyenek. Még akkor is, ha a GPU félig halott, és a Linux sem nyújt megoldást. Ez inkább túlélés, nem igazi feltámadás. Úgyhogy persze szét lehet szedni őket, újra pasztázni, takarítani és hobbiból életben tartani, de ha tényleg használni szeretnéd őket, minimum Catalinára van szükség, és még akkor is folyamatosan szembemész a falnak a nem támogatott GPU-kkal, nem működő driverekkel és az elavult keretrendszerekkel. Jó projektek, de napi használatra már nem igen alkalmasak. Nálam nem is a napi használat volt a cél, hanem hogy legyen egy megbízható backup Intel alapú Mac-em, amit tudok használni pontosan ilyen helyzetekre. Ugyanis a Windows-zal iszonyatos szívás volt magát a boot USB-t elintézni. Nagyon sok esetben magát a telepítőt se tudod leszedni, hogyha nem egy Mac-en vagy. Úgyhogy ezt az ERT igazából meg is tartom. És amint az hallható, azaz nem hallható, tökéletesen jól működik a hűtés, miután újra pasztáztam és kipucoltam az egészet. Alig megy a ventilátor benne. Következő napirendi pont pedig az volt, hogy azonnal High Sierra-t raktam rá, ugyanis ez a legutolsó támogatott op rendszer magán ezen a hardveren, ez mindenféle probléma nélkül fel is ment. Viszont ahogyan azt említettem is az imént, ezek már sajnos nem nagyon használhatóak így. High Sierra-n a Safari nagyon sok weboldalt már be sem tölt. Úgyhogy őt félrerakjuk, és megyünk tovább a második MacBookkal. Először is mutatom a hirdetést a képernyőn, ugye MacBook Pro 2010 működő állapotban. Na most itt elég nagy idézőjeleket tennék a működő állapotbanra. Az eladó állítása szerint cserélve volt a ház és a kijelző is, 2 GB RAM, HDD nélkül. Na most ez a működő állapot egészen addig igaz, hogy a laptop maga bekapcsol. És itt meg is állunk. Ugye én ezzel eltöltöttem már egy kis időt, ezért is van benne már SSD, de hogy ezen kívül az akkumulátor is halott, és hogy még a RAM sem volt benne jó, tehát valamit belerakott, amivel bekapcsol, de ez nem kompatibilis RAM volt, tehát bármilyenféle boot vagy telepítés közben a laptop szimplán kifagyott.
úgyhogy kellett vennem olyan RAM-ot, amivel működik a Mac. Amint az látható, nem csak ez volt az egyetlen probléma, ugyanis se a Wi-Fi, se a hangszóró, se a mikrofon, semmi nem működik, ugyanis vagy el vannak tépve a kábelek, vagy szimplán ki van belezve az egész. Ez a projekt maga inkább elrettentő példakép van. Ugyanis ezzel a laptoppal mondhatjuk úgy, hogy rettenetesen átvertek. Összevetve ez az egy MacBook maga, mivel RAM-ot is kellett belevenni, és ugye az SSD is kellett bele, kétszer annyiba került, mint a másik két MacBook összesen. Szétszedtem, újra pasztáztam, kipucoltam, összeraktam, került rá Windows, és próbáltam rá drivert rakni, és akartam látni, hogy mennyire működik. Na most, amint az a videón is látszódik, és ez most nem a laptop hibája kivételesen, hanem ugye ez már driver inkompatibilitás. Bárhogy próbáltam, nem ment fel a driver. Mindig lefagyott telepítés közben, ha manuálisan adtam hozzá, szintén csak lefagyott és bootloopolt. Ezt többször is megpróbáltam, de mindig ugyanaz volt az eredmény. Felvételeken kívül én többféle Linux distrót is kipróbáltam ezzel a laptoppal, szintén ugyanaz volt az eredmény minden egyes distrónál. Szerintem körülbelül 7-et próbáltam végig. Így egy-kettőt megemlítve próbáltam jó pár Linux mintet és Ubuntu változatot is. És igen, a HV Info is hiába látja, egyszerűen nem működik. Próbáltam játékokat, de konkrétan semmit nem lehet elindítani. Úgyhogy térjünk is vissza a legelső MacBook Pro-ra, amit már nem kell bemutatni. Ugye őt is nem működőként adták el, eleinte be sem kapcsolt, legalább RAM volt benne, ami működő RAM. Először is kell egy pendrive, lehetőleg 16 giga, vagy a fölött, USB 2, USB 3, nagyjából teljesen mindegy. Tehát dosdude1.com, át kell menni a My Software oldalra, a legfölül macOS, Catalina Patcher, aztán pedig az oldal tetején Download Latest Version. Nagyon fontos, amikor letöltöd a Catalina Patchert, az oldalon lejjebb van egy rész, amit nem szabad figyelmen kívül hagyni. Ez az úgynevezett APFS Bootrom Support. Ez azt jelenti, ha olyan géped van, ami natívan támogatja a High Sierra rendszert, akkor kötelezően a legfrissebb Bootrom verzión kell lennie, különben az egész telepítés megállhat. Ha korábban még sosem telepítettél High Sierra-t azon a gépen, amire fel akarod rakni a Catalinát, akkor a weboldalon van egy külön csomag. Ezt fel tudod rakni akár Yosemite vagy újabb rendszeren is, és ez frissíti majd a firmware-t. A telepítés után kötelező újraindítani a gépet, hogy ténylegesen applikálódjon a frissítés. Nagyon fontos, hogy közben a gép legyen töltőre dugva, mert ha telepítés közben leáll a frissítés, nem fog végigmenni. Ez az egész lépés azért kötelező, mert a Catalina Patcher APFS fájlrendszert használ az SSD-n, és enélkül a régi bootrom egyszerűen nem tud róla bootolni. Miután megnyitod a telepítőt, két opciód lesz, vagy letölt neked egy másolatot a Catalina installerből, vagy ha már van letöltött telepítőd, akkor ezt hozzá tudod adni manuálisan. Na most én ezt, mivel már végigcsináltam, én inkább betallóztam a telepítőt, így nem kellett megint várni a letöltésre. Amint ez megvan, kiválasztod az USB-et a listából, hogy hova hozzon létre ugye egy telepítőt, és megvárod, amíg végigmegy a folyamat. Ezután újraindítás, közben nyomba kell tartani az Alt gombot, ugye, hogy lássuk a boot menüt, kiválasztani Disk Utility-t, és szépen leformázzuk az SSD-t, ügyelve arra, hogy APFS formátumban. Amint ez megvan, mehet az installer, és ez egy jó ideig el fog tartani. Írja, hogy 13 perc, 12 perc van vissza. Ez hazugság. Átlagosan 45 perc. Amint végigment a telepítő, itt még egyszer újra kell indítani vissza a recovery menübe, ugyanúgy kiválasztani az USB-t, és amint betöltött, ugye van a lista legalján egy macOS Post Install menüpont. Na most itt ezt végig kell csinálni, mivel másképpen nem fog bootolni a Mac. Itt automatikusan felrakja a patcheket, amik szükségesek ahhoz, hogy a Catalina el tudjon indulni a régebbi Mac-edem. Amint ez megvan, szintén egy újraindítás, kihúzni az USB-t, és hagyni, hogy a gép először elinduljon.
Amint beállítottuk a gépet, és beléptünk legelőször, fel fog jönni egy Patch Updater nevű alkalmazás. Na most ez is magának a DOS-Dude 1-es féle patchernek egy beépített alkalmazása. Mindenféle frissítés után nagyon fontos, hogy itt ellenőrizni kell, hogy van-e bármilyenféle patch, amit ő úgy vél, hogy föl kell rakni, ugyanis ez ilyenkor mindig újra applikálja a patcheket. Másképpen egy Safari frissítés, vagy bármilyenféle rendszerfrissítés után kiakadhat a gép, és ugyanúgy loopolhat. Ez próbálja ezt megakadályozni. Na most, mivel itt már működik, ezért le is töltöttem a Steam-et, és raktam rá Stardew Valley-t és Hollow Knight-ot, megnézni, hogy mennyire működik. Na most, a Stardew Valley-vel nem is volt semmilyen probléma. Simán elindul, és amúgy játszható is. Még nézegetem a beállításokat is, de amúgy, ahogy látjátok a képernyőn, teljesen oké. Aztán kipróbáltuk a Hollow Knight-ot. Viszont, mivel ugye nem teljesen támogatott a Catalina patcherrel sem a GPU, és a driver nem pontosan úgy működik, ahogy kéne. Zenét kapunk, a menüben bent vagyunk, a kurzor is átvált, de ezen kívül más nem fogunk látni. Konklúzió. Ez a Mac bekaphatja. Ez egy óriási csalódás volt, és maga a vétel is, de remélem azért valaki tanul belőle. Erre tökéletes volt. Ha kerül bele egy új akkumulátor, ugye, amint azt mondtam is, neki semmi baja. Azt a pénzt, amiért eladták, tökéletesen megérte, Catalinával fut, Linux is volt rajta, Windows is volt rajta, igazából vele semmilyen probléma nincsen. Sokkal jobb állapotban van, mint ő. Őrá nagyon mérges vagyok. Az R, ő pedig kint van a nappaliban, ő használatban lesz, hogyha éppen szükség van rá. Köszönöm, hogy velem tartottatok ismét ezen a közel 4 hetes szenvedésen. Találkozunk a következőben is. Sziasztok!